Sziasztok, én Benni vagyok, és itt van velem... Szellemlovas és máma a Five Nights at Freddy's 4-jel fogunk játszani, gyerekek, végre. Végre eljött az a nap, hogy tudunk vele játszani. Hát, mint látjátok, már is kezdtük, de... A csalók a sír... De amúgy mi baja van? Nem értem most. Most én ezt nem... És most kezdődik a nyáit. De nem értem, a csávó miért sírt. Fél a... zéktől. Ja, ez egy kis csávó. A kis csáv... De várjál, mert ez így nem lesz jó. Ne. Na. Egyed. Laggolunk, gyerekek. Nem baj. De ez ilyen? Ez ilyen? Na, várjál. Ja, ezt a kettőt kell használni. Ez. Jaj, de szeretjük. Nem lehet minden... Várjál, hangosabbra kell venni, mert... Nem lehet ezt innen eltüntetni? Nem. De, el lehet. Beállításokban. Akkor én összefogom magam fosni. Nem, nem hallok semmit. Na. De én összefogom magam fosni. Nem baj ez. Jó leszek én itt, ugye? Várjál, igen. X-el eltudjuk ezeket. Nem. Nem, ilyettél meg? Jó van, jó van. Én már halálra fostam. Nem hallok semmit. De nem! Ahogy itt lehet látni egy... tudom mit. Robot? Nem. Injekciós tűt. Volt ott valaki? Ki volt az? De te... Jaj, csipog arra! Jaj, de te... Nem akarod megtudni? Nem. Jó van, akkor gyerünk. Senki. Tényleg. Te nem? Senki eddig. Nézz hátra. Nem lehet. Mi van, hogyha látod ott az injekciós tű? Ha? Hát egy ilyen easter egg. Én félek. Miért bújok meg én? Legalább akkor a hangot levehetjük. Nem. Ott volt valaki. Nem volt ott senki. Amúgy a szekrényben nézzük már be. Az olyan ijesztő lehet. Szekrény. Szekrény. Baszki. Jó volt. Az ne áll. Jönnek. Ott volt az injekciós tű. Kajak? Ott van. Honnan tudod? Ne játszottam vele. Geci, ott van. Ott az asztal. Ez hogy került oda? Ez még nem volt ott! De hogy kivilágíts oda? Nem fogok figyelni. Amúgy csak nem tudod, hogy jönni akarnak-e? Innen. De nem azt, hogy az, mikor becsukod az ajtót. Ne világíts be. Van egy hang. Ez a fsz. Még itt vannak a párnán. De nem azt, mikor az ajtón be akarnak jönni, azt honnan tudod. Azért mondom, van egy tipikus hang. Nyomjuk már meg az órát a Freddynek. Majd. Onnan tudom, hogy 3 óránál csikaszokott támadni egyből. Ne nyomd így a billentyűt, mert beragad. Hallottad? Nyomjuk már meg az órát. Anya akarod? Olyan cuki. Az az egy cuki a játékban. Megvilágít, ezt megmondom. Én nem
fogod. Megvilágítasz, megdög lesz. Az biztos. De ez itt szar, hogy egy saját házadba támadnak meg. Aha. De a kisgyereknek hol vannak a szülei amúgy? Elmentek dolgozni. Ja, ötödik am lesz. Mi nem támadtak meg? Mindjárt beleugrik a pop. Lájtos izé. Hallottál? reflex. Hátra. Na. Nyomjuk meg az alját. Köcsön. Ötödik am. Ezt bírjuk ki. Akkor meg fogok nyugodni. Csukjuk már be. Király! Így jobb, így biztonság. Milyen szép faszine van, nem? Ja. Látszik, hogy valaki lekaparta róla idegébe a izét is. Hát nem tudom, de 3 FPS-sel így jó el vagyunk. 15 is jó. Ez most direkt csinálja? Ne, világít. Nézzük már meg a szekrényt, hát ha ott van a Fox. Ne világíts! Anyádat. Mondtam, hogy ne világíts be! Jó van, na! Jó van, na! Mondtam, csukd be az ajtót! Miért csukjam be? De akkor nem támad. Akkor 5. amnál feléné támad Bonnie. Ezt érezzük meg. Ez fosatos. Amúgy azok ott mi a picsák? Ez Foxy. Az Foxy? És az? Bunny? És az? Azt senki itt van Freddy. Az olyan úgy néz ki. Az a Na Golden mindegy. Ennyi lett volna az első Five Nights at Freddy's 4 videónk, majd legközelebb folytatjuk, nem paráztatjuk magunkat tovább. Sziasztok! Ciao.